Siemens Mco-Mill E900 beüzemelése. Miután a hátsó főkapcsolót felkapcsoltuk és feláll a gép, első lépésben a két vészkapcsolót kioldjuk, utána töröljük a hibaüzeneteket, bekapcsoljuk a PLC-t, miután a PLC bekapcsolt, referenciapontra küldjük a főorsót a ciklus start gomb megnyomásával és az override golásával. Jó, miután megbizonyosodtunk róla, hogy felvette mind a három tengely a referenciapontot, utána visszalépünk jog üzemmódra, és az utolsó lépést hajtjuk végre, az orsó bemelegítés. Az orsó bemelegítés funkcióhoz belépünk a TSM menübe, a szerszámok közül kiválasztjuk a gravírozót, kéziben behelyezzük, utána az egyéb M funkciókhoz a 234-es kód segítségével elindítjuk az orsó bemelegítést. Ezen lépés körülbelül 5 percet vesz igénybe, míg eléri a 10 000-es fordulatszámot,